Népdalok töltötték meg az öreghegyi közösségi ház falait péntek délután. Ugyanis második válogatójához érkezett a Pesovár Ferencről elnevezett gyermek- és ifjúsági népdaléneklési és népzenei verseny. A nagy hagyományokkal rendelkező versenyen az idei tanévben 28 iskola 661 diákja vesz részt Fejérvár megyéből, csoportos és egyéni produkciókkal. Mit fogsz énekelni? Milyen népdalt? Meggyújtom a csomát, Habsúbán galéria és a kukorica csatája. Mi számodra a legkedvesebb egy-egy népdalban? Hát az, hogy ugye így a legtöbben ismerik, és hogy így jó elénekelni a többiek között. Az ilyen jellegű versenyeken talán az a legfontosabb, hogy a gyerekek jól érezzék magukat, miközben tudásuk legjavát nyújtják, mindemellett azonban komoly szakmai zsűri értékeli a teljesítményüket. A legfontosabb szempont az, hogy ez közelítse azt, ami a valóság volt. Tehát, hogy, ahogy ezt eleink elénekelték, ahogy használták ezt a népdalt, ahogy használták ezt a zenét, tehát ami a felgyűjtött hangzóanyagokon szerepel, tehát minél jobban közelítse azt. A zsűri tagok szerint egy-egy produkcióban természetesen felfedezhető a felkészítő tanárok munkája is. A különbséget talán az jelentheti, hogy ki mennyit és milyen módon foglalkozott a gyerekekkel. Hosszas előkészületek előzték meg erre a versenyre a felkészülést. Voltak egyéni órák, kamaraórák, tanultak sok-sok népdalt, repertoárbővítés, amiből aztán kiválasztottuk a legkedvesebbeket, amiből összeállt egy csokor, és azt hoztuk el mára. Berki Lilla hozzátette, hogy számára a legfontosabb, hogy a gyerekek élvezzék, amit csinálnak, és a produkcióik végén boldogan és elégedetten jöjjenek le a színpadról. A Pesovár Ferenc gyermek- és ifjúsági népdaléneklési és népzenei verseny döntői február 22-én és 23-án lesznek Székesfehérváron, szintén az Öreghegyi Közösségi Házban.